Nem akarok mondani nektek semmit. De az is bennem van, hogy ki akarom fejezni magam, hogy kiteljesedjek. De azt nem értetek csinálom, azt magamért. Ez az egész magamért van. Az egész magamért, meg azért, hogy egy olyan erő győzön, amit én szolgálok, vagy amit nem is szolgálom, inkább az ilyen kedvelem, szeretem, értékesnek találom. És azért mozgok, hogy valami ilyesmi, hogy ez lángra kapjon. Bennem is, meg körülöttem is ez legyen a domináns erő, energia. És ez magától nem fog megtörténni sajnos. Úgyhogy itt vagyok, és valamilyen úton, módon ezt lángra fogom lobbantani, vagy történni fog valami, mert kedvelem ezt az energiát, kedvelem ezt hát valamilyen stílus szóljon át egyébként, de ez egy ilyen hely talán. Ez egy hely a térben, de ez nem feltétlenül hely, ez egy ilyen nagyjából úgy tudnám szavakkal leképezni, hogy az a hely, ahol szóval nyilván, ahogy így kijössz, nyilván teljes mértékben önmagad vagy, mint hogy nem alakítod át magad azért, mert valamilyen hatások miatt, hanem csak így sütsz, és van mögötte egy ilyen intelligencia, egy ilyen nagyon tiszta, ilyen megnyugvás is egyébként, hogy így bele vagy téve ebbe, és ott el vagy engedve. Ez egy ilyen elengedett állapot. Egy ilyen, mit tudom én, nem ez a leszarom hozzáállás, ez teljesen más, ez egy, ez az, amikor valami nagyobbnak vagy a mit tudom én, így keresztül jön rajtad, és megengeded. És átéltem, szeretem átélni, szeretem élni ezt az energiát, és talán még jobban szeretem másokba látni. Mint önmagamban. Mert akkor nem úgy nézek magamra, mint aki, mit tudom én, más, mint aki, mit tudom én, különleges, egy fogalmam sincs, nem is lényeges. Úgy érzem, hogy az, ami vagyok, az jó helyen van, és ez nekem fontos. Yeah.
Tehát... Most így, hogyha amikor eldöntöm, hogy fel akarok rakni egy videót, akkor a szöveg, meg ezek is... Szóval ilyen full vállalhatatlan vagyok ilyenkor. Ilyen mesterkélt valami, de nyilván ez én vagyok, csak egy ilyen tompád, ilyen és így nehezebben tudom látni magam, vagy mert mondjuk, hogyha én általában beszélek, akkor ilyen, vagy így fogalmazom, mert gyakran felveszem magam, miközben beszélek, mert ez nekem egy ilyen, nem tudom, egy terápiaszerűség. És rengetegszer van, hogy percekig csendben vagyok. Megkeresem a jó szót. Például most is, hogy keresem a jó szót, tudtam, hogy a jó szót fogom mondani, vagy valami, de így kellett volna még pár másodperc, hogy ez így valamiféle módon így máshogy jöjjön, ilyen tisztába jöjjön ki, vagy nem tudom. Nem értem magam, mert hogy egész életemben magamat tanulmányozom, azt nem értem. Szintén eléggé lélekölő, igen. Most néztem, hogy talán Budapest Parkos csatornán volt, nem tudom. Mindegy, benne volt Morionez, benne volt Lil Frak is, és ugye motivációról beszéltek. Nem tudom, hogy eredetileg mit akartam ezzel kezdeni, de tetszett nekem benne mondjuk az, hogy a Lil Frak nagyon sebezhető helyeken járt, hogy így mutatott meg. És tök szépnek találtam ezt, hogy wow, azt a büszke vagyok. Szeretném ezt csinálni. Hogy ez így természetesen meghasson, sokkal tisztábban jöjjön át. És hogy érezzem, hogy adok valamiféle dolgot magamból, de nem úgy magamból, hogy én vesztek közben, hanem mit tudom, egy ilyen kis szelet így tényleg, de ez a nyersebb változat, nem ez a mindenki által elfogadott rész, hanem egy nyersebb változat, ennél is nyersebb, mint ami most van. Pedig amúgy eléggé, például ha hallom a hangomon, hogy rajta vagyok a energián, szóval rajta vagyok egyébként, csak nem tökéletesen. És ez egy kicsit zavar engem. Ja.
Például most csendbe kell lennem. Azt a kurva. Valahol becsípődött az ideg itt. És érzem ezt a pulzáló fájdalmat. Már elfogadtam amúgy, hogy nem találom az utat. Elfogadtam, hogy vesztenem kell, hogy felemelkedjek, vagy felemelkedjem valami, ha már én nem leszek. Ja, elfogadtam. De... Meg reménykedem, hogy hát fogja magát, azt így ebben a pillanatban így minden fájdalom megtörténik, ebben a pillanatban tudod, ez így hatalmas energiaváltás, így mit tudom én, szétszed mindent, és más meg bejön a helyére, vagy valami. De nem így jön, hanem szenvednem kell, és idő. Szóval most
az egy ideje így hát az idővel van problémám, mint hogy ezt szerettem volna gyorsan letudni, mert hogy így ez az egész, így a mostani szakasz, az egész, ez egy 3 hónapja történik. 3 hónapja. A részben jóval régebb óta, de ez a mostani, ez az ilyen leválasztható életszakasz, ez 3 hónapja történik. Nagy változás zajlott egyébként. Szóval voltam a nyomásba, meg a teljes elfedésbe. Aztán ott volt a szakítás, ami hát viselkedett egy ilyen fellélegzésszerűségen módon először talán, meg ez az ilyen mi a fasz, így, mint hogy számoltam rá vele, hogy ez egy nagy ilyen tényleges fajta fizikaiban látható történés. És hát utána mi történt utána? Hát utána meg volt ez elutaztam egy hétre, és így, mit tudom én, alkalmazkodtam, vagy valami, így próbáltam sokat gondolni rá, elengedni, aztán visszajött egy pár hét múlva, pár héttel később, ez az egész, és akkor ilyen erős hiányként, hogy most minden szar, de közben még ahogy volt az is, hogy szörnyen fájt mindenem, most is ez a lüktetés valamennyire erre emlékeztet, hogy az valami szörnyűséges volt, az nagyon szar volt, és voltak borzalmas éjszakáim. Ez olyan, mint hogyha egy olyan szünetet pont tökéletesen szabott volna tudom én, Isten, hogy átéljem ezt, hogy megéljem ezt az egészet. Majd az amúgy így csúcsosodik ki, és hát fasz se tudja, hogy mi a ránk van. Fáradt vagyok. Tenni akarok, azt akarom, hogy ez már vége legyen, és egy olyan időszak kezdődjön, amikor minden könnyebb. És úgy érzem, hogy itt is megvan a helyem. Itt itt. Ja. De amúgy értem én, hogy
De amúgy ezzel annyira nem is akarok foglalkozni, de látom, hogy miért úgy élik meg, hogy én most így nem csinálok semmit, miközben olyan... Én nem tudom elképzelni, hogy most ez, ahogy az emberek reagálnak rá, hogy ők tényleg megélnek-e belső dolgokat, vagy mi a fasz van? Hogy így ti tényleg, vagy ti látjátok ezt a különbséget ekközt, meg akközt, amikor nincs belső nyomás, vagy belső odafigyelésre szükség, belső munka, belső dolgok, amikor az annyira elveszi a figyelmet a külvilágtól, hogy konkrétan nem tudsz vele foglalkozni, olyan intenzív áramlások vannak, és akkor így azzal kell foglalkoznom, hogy úgy csináljak, mint a hasznos lenne, meg ha bejönnek a szobába, akkor csinálni valamit, hogy ne érezzem magam, ne mondják nekem azt, hogy haszontalan vagyok, vagy mit tudom én, hogy így ne érezzem magam kevésnek. Az egész abból indulok, hogy nem tartanak elégnek engem, nem? Vagy csak akkor vagy elég, hogyha csinálsz dolgokat, hogy ha történsz úgy, ahogy ők jónak látják. Ez egy családunkban, ez egy nagyon beteges dolog szerintem, mert ugye nyilvánvalóan kell csinálni dolgokat itt kint, de nem semmi értelme nincs túlhajszolni magad. Az ég világon semmi értelme nincs annak, hogy túlhajszolod magad. Vagy hogy csinálsz dolgokat, de igazából nem is érdekel téged. Miért csinálnál bármit, ami nem érdekel téged? Miért csinálnál bármit, ami nincs összhangban veled? Miért csinálnál bármit csak azért, mert más azt akarja, hogy ez ilyen rabszolga dolog, nem? No, most így teljesen megfoghatatlan. Helyekről beszélek, vagy mit tudom én, de most így jön át. Van egy szoktam ilyen energiaolvasókat, taró, mit tudom én dolgokat nézem, hogy nagyon jók, mert hogyha ez, hogy tarotolvasás, akkor ilyen cigánykártya, meg ilyesmire gondolsz, ilyen, hogy szerelem, meg ilyen, legalábbis sokan. Lehet, hogy vannak itt nagyon vagány emberek is, akik tudják, miről beszélek. De az egyik ő nem feltétlenül tarót olvas. Neki az a neve, hogy Salt. Amit Salt, az a show. És ő nem is mutatja magát, ő csak ilyen... Mit tudom én... Az a lényeg, hogy néha eljut olyan helyekre, vagy olyan helyről beszél, ami olyan volt, mint amit az előbb, vagy amit én csinálok, hogy ilyen megfoghatatlan, de érted? És mindig mondja utána, hogy jó, ez most le kell földelnem, hogy vagy ilyen elmagyaráznom példákkal is, de én meg akkor értem meg leginkább, amikor pont így beszél, mint ahogy az előbb én, vagy ahogy én szoktam. Mert szerintem érthetőbb. Meg tudom én. Nyilván a fejemben van egy alapja, és amiről, és nyilván nem fogom elmondani, hogy ez így, mert akkor, hogyha erről akarok beszélni, akkor azt is el kellene magyaráznom, és akkor így elveszek. Nem tudom, biztos
biztos van oka, hogy, hogy kevesen értenek meg, de hát most, ja, mindegy. Nem igazán most így, ahogy látom, ott van egy ilyen kis kijelző, és így látom magam, miközben beszélek. És annyira nem szimpatikus nekem ez az ember ott. Nem az a... Nem mondom, hogy nem tartom magamnak, mert az én vagyok. Nem tudom, hogy látom, hogy azt csinálja, amit én, meg úgy mozog a szája, meg mit tudom én. De ilyen furinak tűnik nekem. Hogy én nem feltétlenül így alapból most és valamiért én nagyon ilyen magasabban beszélek. Nem ez a hanem nem úgy, hanem de mégis innen, vagy innen jön a hang, ott törik meg, vagy mit tudom én, most kicsit feljebb innen. És nekem most valami olyan érzésem van, mint hogyha egyébként nekem mélyebb hangom lenne, és most beszélek elég mi az magasan. Hiába ez a reket dolog, de olyan érzés, de nem is feltétlen az, hogy mélyebb, hanem hogy én lassabb tempóban szoktam általában beszélni, és akkor jobban hallom ezt a rezgést. És akkor lehet, hogy ez nem tudom. Mindegy. – 28 perce beszélek. Ezt fel fogom tölteni, akárhogy is. Igazából az a nagyobb gondom ezzel a videós dologgal is, hogy valahol mélyen én nem feltétlenül akarom, hogy ezt lássa bárki is. Sikeres szeretnék lenni, pénzt szeretnék, de valahogy máshogy. Hogy ez ilyen megtűnik, ilyen nem struktúráltnak, érted? És nem tudom, miért hiszem azt, hogy struktúráltnak kell lennie, de és csak így random, ahogy jön. És nem is feltétlenül érzem azt, hogy ez egy mit tudom, egy isteni sugállat jönne keresztül belőlem, ez csak ilyen hát most ez csak így. Ilyennek érződik.
Ma voltam lent a parton, és belementem a vízbe, meg ki is feküdtem napozni. Volt olyan része, hogy így nem találtam a helyem ott, hogy így szégyeltem, hogy most meg vagyok hízva egy kicsit, és akkor ilyen, és így szégyeltem, hogy kinézek, meg hogy ilyen furán vagyok leégve, meg ilyenek. És de megmondtam magamnak, hogy én lemegyek, és akkor napozni fogok ma. És napoztam, lementem és napoztam. És be is mentem a vízbe, a vége fele. Ami... És tök jó volt a víz, amúgy. Holnap is elmegyek. És jó esik, hogy betartottam magamnak. Igen. Uh-huh. Ja, meg itt vettem a Lidl-be ilyen tonhalas cuccot, nem tudom, valami ilyen, gondolom, de spanyol-portugál valami fajta étel, ilyen kid 10 tasszerű cucc közé van töltelék, és akkor mindegy ilyen tonhalasat vettem, és ezt tettem, és jött egy macska, meg aztán még egy macska, és akkor így a szél az ilyen vastaga volt, azt nem ízlett, azt oda dobáltam neki, és megették. És már láttam az egyik őket legalább itt sétálgatni, itt kint. És hát találkozni akartam velük, hogy vele. És most találkoztam, és boldog vagyok, mert szeretem a macskákat. Mondjuk ez nem olyan volt, hogy jöttek hozzám, és dromboltak nekem, meg ilyenek, hogy simogassam őket, de attól még szép volt, és jó emlék. Örülök, hogy megtörtént. Ja. És tudod, mind a két macska, így az egyik ilyen mérgesszerű macska. Ilyen, de nem támadott meg, csak nem tudom, nem az nem az, aki könnyen megbízik, gondolom. Hogy vigyázok kell rájuk, hogy ne verekedjenek össze. Olyan vagyok.